Téged. Mert tudod ez mit? Dugd a seggedbe az ujjad. Oké. Ja, nem ügyeltem, Húszad, csak oké. egy ilyen turn off rate. De Attila, te most mit lopsz? XK23. Push. Kikapta meg a... Miért van a fején Azt a valami? kurva, bazd meg! Hallottuk. Azt a kur... Jó, én mentem, sziasztok! Volt. Hagyja. Mit van, Michel? Ahhoz kell áram, akkor valaki pusson áramért. Máté? Itt van. Hova menjek? Sehova. Hogy a fasz, ez klip, figyelj! Várjatok. Még írnom kell egy e-mailt. Most meg a lamba, nem akarsz valamit küldeni. Fekália. Sziasztok. Respetem félszemben. Ez megöld egy markát! Hallod, ez a gyerek, ez nagyon idióta. Egy McDonald's-os uborka. Egy Mac-s uborkát beküld, bazd meg. Minusz 700 forint! Hú, bazd meg, ez a gyerek, ez nagyon autista. De komolyan, de ő maga a spektrum, bazd meg. Beküld egy uborkát.